Most nem mozdulhatok ki sehova. Vonalterv. Rajtad miért van még maszk? Nem tudom. Szerinted nekem is hallatszódik a hangomon, hogy CF-es vagyok? Szerintem ilyen. Mi? Komolyan? Most ezen meglepődsz, mert eddig nem tudtad? Nyugi. Nagyon kemény vagy, Muci. Na, Hali, ő közben reggel lett. Nagyon vicces, már nem is 14 napra kell mennem, hanem 8-9 napra, és szerintem egyre több cuccom van amúgy. Most jön a videó izgalmas része. Hello, anya! Hi! Az van, hogy kiderült, hogy a személyzetnek a fele pozitív lett a gyors tesztjük. Hosszú morfondírozás után kijöttek és mondták, hogy hát ők nem szeretnének senkit sem veszélyeztetni, szóval elengednek minket most, és leghamarabb szerdán feküdhetünk be, ha mindenkinek negatív lesz a tesztje. De ugye ez gyors teszt, ami nem mindig megbízható. Úgyhogy az igazgatóságot megkérdezték, hogy egy PCR-tesztet csináltathatnak-e most is sürgősségiben. Eljöttünk, mert hogy azt mondták, hogy jó, hát akkor mindenki menjen haza. És megálltunk a Tesco-nál, mert szomjasak voltunk. A Tesco közepén felhívtak minket, hogy igazából lehet, hogy visszamehetünk, ugyanis engedélyezték nekik a PCR-tesztet, és hogyha az negatív, akkor viszont nagy valószínűséggel mehetünk. Bemehetünk, szóval jaj, nem kell hazamenni egy vagon cuccal, hanem zsákorányi. Már túl vagyok egy olyan légzés funkción, ami ilyen kabinos, szóval nagyon professzionális. Volt egy vérgázvizsgálatom, úgyhogy szegény ujjam még mindig pöppet vérzik. Holnap lesz ultrahangom, nem sokára pedig egy járást tesztem, úgyhogy gyorsnak kell lennem. Itt az Orkambi reggeli adagja. Zsíros étellel kell bevenni. Ja, egyébként néphez szóló. Az az énem, aki jól van, az ezt a pillanatot várta kicsikora óta. Ezután 2 héttel leadtam az Orkambit, pszichés okokra hivatkozva. Majd másfél évvel később újra elkezdtem, és majdnem egy évig szedtem, amikor megkaptam a Kaftриóra az engedélyt. Az Orkambittal már nem igazán voltam jól, rosszul se, de nem éreztem hatását, illetve lett egy baktériumom, ami elkezdte levinni a tüdőmnek a színvonalát. Nem nagyon, csak egy picit. Aztán, hát, majdnem csoda történt. Jó reggelt! Fogalmam sincs, miért keltem ilyen korán. 7 óra van, 1 óra múlva indulunk. Nem most keltem, szögezzük le. Úgyhogy most még csak az a kérdés, hogy milyen antibiotikumot kapok. Iszki koktél. Kisebb story time tegnap forgatott nálunk az RTL Klub, és ilyen jó közeli képet csináltak arról az inhalátor csövemről. Ez itt egy kényszer megoldás. Tehát ugye ennek nem így kéne kinézni. Itt kiukad a cső, és szivárog a levegő, és akkor sokkal gyengébb. Ilyen nagyon sterilen, ilyen szigetelő szalaggal megoldottuk. Használom úgy, a gyógytornászok fele kinyír. Általában van itthon pót, most nem volt. Szóval csak hogy tisztázzuk. Ez itt mind kaja. Ez a táska, az, ez a szatyor, meg bőrönt. Na, hello! Megkaptam az első adagot a főorvosnő kérésére, mert mondta, hogy minél hamarabb kezdjük el.
Úgyhogy csöpög a kis merenemen. Nem tényleg csöpög. Egy 10-es skálán 8-as a fejfájásom. That's all. Jöjjön, várom, hogy elmúljon. Room tour videó következik. Mindig, amikor felmosnak, akkor valami ragacsos cuccal mosnak fel, szóval... Nagyon jó. Még van egy múcium. Azt majd 2-kor kell bekötni. Na és mutatom. Itt vagyok én. Hello. Szoktam behozni fényfüzért, csak úgy gondoltam, hogy nyár van, szóval. Ott van az inhalátorom, illetve ott bent még ott vannak a többi cucc. Itt van pár gyógyszer, nem az összes, csak néhány. Itt van az elfoglaltságom majd. Igen, az ágyam az remekül néz ki. Ő ott benzó. Itt van már az ebédem. Az étkészlet. Mindig színeset hozok. Most fekete-fehér. Igen, az ott a rágom. Semmi baj. Itt van a kajám. Itt vannak a ruháim. Itt fehér nemű. Itt az összes többi. Hűtőbe kaja. Amúgy kövekkora, szóval itt lehet bejönni. És így. Van egy tévém, amit soha nem használok. Igazából itt semmi érdekes nincsen, az unikornisos szappantartót leszámítva. Szóval ez itt a live kamera kreálmányom. Köszönjetek, fent lesz YouTube-on. Jó reggelt. 5 óra 44 van. Megkaptam a reggeli antibiotikumat. Én ezt bekötöm, és visszaalszom. Ma reggel kezdjük a kaftriót. Vagy hát nem tudom, hogy reggel, de ma. 7 óra 5. 88/45, ez szárnyal a vérnyomásom. Pulzusomat már meg sem mertem nézni. Aztán tovább. Jó, most már lassan felkelek. Vettek vért, meg kellett leadnom tenyésztésre a veledékot. Még nem szedem a kaftriót, úgyhogy ez nem kell kétszer mondani. Már nagyon száraznak hallatszik, de nem az. Meg aláírtam a nyilatkozatot. 3 dolog fog most történni. Megkóstolom a Frezubin Juicy. Most volt bent a dietetikus, aki amúgy tökre megnyugtatott, hogy nem drasztikus súlygyarapodásra kell számítani, viszont kell rá számítani, és először a tápszert hagyjuk el, de még a BMI-m az tökre belefér, hogy nőjön, szóval ne pánikoljak, én meg így. De pánikolok, de jó, oké. Illetve kaptam ilyen sópotló cuclit, és egyébként azért kaptam a Frezubin Juicy-t, hogy abba rakjam bele. De hát nem fogok sokat inni most belőle, viszont a kaftrióhoz amúgy is kell. Nem fűzök hozzá sok reményt, igazából örülök, ha bennem marad. Tudjátok, van az a... mit cukorterhelésnek annak nincs ilyen íze. Az ehhez képest nagyon-nagyon-nagyon finom. Nem baj, utána beveszem a kaftriót, amitől valószínűleg első nap meg fogom fulladni, mert ki fogja üríteni a váladékot. Tudom, leittem magam. De már nem érdekel. Soha nem kellett ilyen sópotló ízét innom, mert mindig volt elég só a szárazatom, minden, csak megy a hasam. Meg így szédülök, meg nem jó a közérzetem. Történelmi pillanat következik. Kaftrió. Na, reggel kell bevenni 2 narancsárga tablettát, este pedig egy kéket a Kalidekóból. Életem első kaftrió adagja. Szurkoljátok!
Amúgy már megy. Aha. Tényleg? Nem vagyok hajlékony, hát le kéne érnie a kezemnek. Most már leér.